Tehát nincs benne magyaroskodás szerintem, sokkal inkább egy gondolatilag autonóm, vagy helyenként gondolatilag radikálisabb dolgok, de az elvonatkoztatható a magyar attól, hogy most szegény határon túli magyar zenekar vagyunk, és tehát ki tudom mondani, az büszkén, hogy magyar vagyok, mert az vagyok. De nem vagyok Skítia, nem vagyok... milyen zenekarok vannak? Kárpátia. Sem magadott cseresznye. Csak egy simán úgy érzem, hogy egészségesen gondolkodó magyar ember vagyok, aki örül annak, hogy magyar. Azért kérdem, mert főleg ezek a zenekarok miatt, szóval rengeteg zenekar van, aki most ebből próbál kovácsolni valami. Persze, de ez látszat dolgok. Igen. Az arra a dolog, hogy ennek, hogyha valaki leír egy ilyen gondolatot, hogy hallgatóság 15 milliót kívánok, az azt húzza maga után, hogy magyarkodik. És ennek a szónak most, hogy magyarkodás, ennek most egy olyan érce is van ráadásul, ami számomra érthetetlen dolog, mert attól, hogy van egy ember, aki történetesen most az irigált, és olyan szinten képes bánni a szavakkal és a nyelvvel, ahogy ő képes rá, és tudja használni azt a magyar nyelvet, amit édesanyjától megtanult, ettől még nem fog magyarkodni azért, hogy ezt ki is fejezi, és ezt meg is mutatja. Én ezt verseknek hívom, ezt nem jól zenekar szeretnek, mert ha külön-külön valaki elolvassa a hátfűt szövegeit, akkor rájön, hogy ez azért egy kicsit túlmutat egy sima zenekar szövegén. Igen, kicsit, ha Adira visszautalva, hogyha ez magyarkodás, akkor Adi félre az én kétkedő magyar lelkem. De nincs benne semmi olyan nemzetiségi vagy nemzetiségi identitás van benne, mert nemzetiség vagyok, Iszlusnyi Putlásra, Nájod, azt nem elsőnek. De ez mekkora szám volt annól régen. De nemzeti érzelem abban a formában, amit nemzeti érzelemnek nevezünk, hogy kivagyiságból, olyan nincs benne, minek legyen. Aztán ennyi. Hová vezet az NMG útja? Most, hogy visszakaptátok a termet és... Hol vezet az NMG útja? Előre. Szeretne megmaradni annak, ami volt. Nem akar tovább mutatni semmi igazán, mint ami, tehát szeretne arra is magának élni, hogy eddig is azt tette. Most milyen státuszban van az NMG, ugyanúgy, ahogy volt, vagy? Nem, az NMG most teljesen más státuszba kerül. Tehát most kaptam egy előszerződést kötöttem a várossal, ami arra jogosít fel, hogy van, aztán október végén írtuk alá. Van 2 éves passzos futamon, ami ezt itt az átépítésre kaphatom fel, de ez nem a felébe. Szóval persze ez nem fog ennyi ideig tartani, de a lényeg az, hogy hát most átépítés, kis konszolidálódás, nem túlzott másértel, mint azt a közönség átvette is. Ennek részint anyagi, részint mások okai is vannak és gondolatai is. De mindenképpen szeretnék tovább is azt képviselni, amit eddig, tehát határozottan és erőteljesen odafigyelni a helyi tehetségekre és a helyi zenekarokra és a helyi információkra, és annál ugyanúgy tovább okítani a közönséget, hogy nem csak azon hallottam, mondjuk azt maga oldalon, hanem azért van más is, és azt is másképp is lehet csinálni. De ez jó, és ez idegeség. Úgy szép a papírnak, hogy hasznos. Persze. Ha egy csomó jó zenekar egyébként, aki nincs benne, azt mazékban. Azt már úgy észrevettem. Valaki tényleg rájönnek, oké, most nincs szükség, ha nem ad semmit. Hát, akkor nem is vesznek részt az egésznek az életében. Ez egy választási kérdés. A következő dolgot rettentően szeretném meggyőzni a csapatot a szlovák piac felé. Tehát amennyire az előző 10 évben, nem is hogy el volt fenn valami azt piacolni, mert azért igyekeztünk, hogy legalábbis én személy szerint odafigyeltem arra, hogy próbálják minél többet kommunikálni a szlovák kortárs zeneiekkel, de úgy látszik, ez hosszabb időt vett igénybe, mint amennyit eredetileg gondoltam és terveztünk a dolgokba, de úgy érzem, hogy most kezd egy olyan egészséges közeg kialakulni, és a tavalyi évben is már sikerült bizonyos dolgokat megnyitogatni a rádióson felé is. És ha ez ilyen tempóba fog tovább menni, akkor megéri még várni azt a kis időt, hogy elindul egy olyan klubélet, ami valahol már működik nagyvárosokban, Pozsonyban, akárhol. Tehát cseréljünk is közönséget, ne csak a saját közegünkre éljünk, ez nem jó. Ez egy csomó helyen tapasztaltam ezt a dolgot. Egyre könnyebb költöznek ide a szlovákok sajnos. Igen, ez egy másik kérdés, de szóval tapasztaltam ezt más helyeken is, ahol dolgoztam, hogy sokszor beleesünk abba a hibába. És például azt mostanában is tapasztaltam ezt, hogy annyira kötjük az evet akaróhoz, az a szlovák egy magyar zenészek fóruma, hogy az néha fájdalmas, mert a
szlovákiai zenészek nem attól lesznek jó zenészek, hogy a saját fórumokon csak saját magukat fogják körbe-körbe hallgatni, és csak egymás között osztják alapot, mert szerintem egy idő után egy genetikai degeneráció felé fognak kinézni, mint angol. folyamodni. Egy szigeten kúrnak inkább 2000 óta, tehát úgy is néznek ki. És ez nem biztos, hogy egészséges, bár ha angol zenére gondolunk, akkor lehet, hogy mégiscsak, de... Jó, de hogy jöttek egy amerikai. Ez igaz. Csináltak. Szóval az a lényeg, hogy mindenképpen meg kell nyitni a csapokat, és attól, hogy egy szlovákiai magyar zenekar nem magyarul énekel, attól még nem kell neki zárni például a Szmaza oldalról se, és ugyanúgy, hogyha valaki szlovákiai, szlovák zenekar, és éppen kortárs és fiatal és alkotóképes, és ugyanúgy a lépcső alá szorítva, mint a szlovákiai magyar zenekarok, attól még ugyanúgy be lehetne venni a partiba és a bunkiba beengedni, és néha elhívni rotációba egy-két embert a koncertokra. Eleve, hogy megmérettessen a dolog, mert az marad szar dolog, hogy mi alkotunk, de nem mérettetjük meg magunkat. Annak mi értelme van? Tehát hiába gondolja azt most mindenki, hogy most mi marha csináltunk egy bunkit, és ott marha dolgokat csinálunk, hogyha nem vagyunk képesek arra sem, hogy lekommunikáljuk ugyanezzel a korosztállyal. És mindig egyszer olvastam a Puszírtól egy cikket, erre mindig az jut eszembe, hogy hol beszélünk még demokráciáról, meg gondolati egyenlőségről, amikor a magyar kereszténydemokrata a szlovák kereszténydemokrata nyakát fogja és fújtogatja. Szóval ez ugyanez a szituáció átvetítve a zenére, hogy miért kell ezt ennyire elhozni. A zene egyetemes van, kész. Ha a korosztályunkon belül nem tudunk kommunikálni, akkor már régen nagy szarba vagyunk. Akkor azt jelenti, hogy elzárjuk magunkat és valahol bezárjuk magunkat egy olyan kis zsákutcába, ami oda vezet, hogy ahol most tartunk, ha sehol tehát. Ezt jól lenne megváltoztatni. Szeretném még hozzáfűzni valamit, Erki? Ez ugyanaz a kérdés, amit az elején is felvetettünk, ez a szlovák, van-e szlovákiai magyar zene, meg van-e valami specifikuma. Tehát ilyen szempontból ennek az egész szlovákiai magyar zenészek egyesületének itt veszik el a lényege, hogy ha nincs olyan, hogy szlovákiai magyar zene, akkor nincs az egésznek létjogosultsága. Ha pedig van olyan szlovákiai magyar zene, akkor valóban meg kell mérettetni, meg kell találni azokat a pontjait, amiben különbség van, de ez pont olyan, mint egy kapcsolat. Tehát az ember is társas lény, a férfi a nő mellé való, mindig a más szemébe látom meg saját magamat. Tehát onnantól, hogy az ember csak saját magának, vagy a saját maga közönségének játszik folyton, az egy torz képet alkot. Szükség van olyan külső impulzusokra, amik alapján valóságban is le lehet szűrni, hogy miről van szó, mi történik, mi meddig tart, és milyen eredményeket tud esetleg hozni. Amíg ez nincs meg, addig nem lehet semmit sem elvárni, és tényleg én nem érzem úgy, hogy erre lépések történnek, se Magyarország, se Szlovákia, se Csehország, se senki felé. Épp ezért hogy ez a Hanna Fesztivál. Igen, például... Ahol tényleg le se szarják, hogy ki honnan van, nagy teljes békességben egymás után egy lengyel zenekar, aztán egy magyar, aztán egy cseh, és abszolút kulturális keveredéssel, az egy sokkal helyesebb útnak látom, még ugye teljesen elvetemült és teljesen periférikus, de gondolatilag mindenképpen helyes, hogy így van. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Szívesen.